Sziasztok emberek! Én is elkezdtem a videózást, ugye tudom, hogy most 10 éve veszem fel, azt szeretném tőletek megkérdezni, ugye van nekem itt ez a Mesterem C, itt. Én ugye így rámegyek. Pár másodpercig betartja, igen, közben nézem a Unfed Live-ot, hogy mikor fog kezdődni, meg a feltöltéseket. Na, mindjárt bedobja, igen, itt van, hogy Mesterem C. És nekem nem csinál, majd meglátjátok, hogy mit akarok érteni ezen. Addig megvárjuk, amíg betölt. És várni kell, amíg ugye be kell írni a jelszót, meg ezek. És utána majd figyeljétek, hogy nekem mit csinál. Hogy nem tudom. Majd meglátjátok. Várjatok. Amíg beírom a jelszómat, addig majd lesz még egy kis szünet. Na, inkább nem szünetelek. Na, beírom. És igen, azért van ott az, hogy Brutus 2007, mert ez az öcsém karakterje, csak mert ugye én még nem regisztráltam magamnak, és beírom a jelszóát is, addig egy kis pillanat. Be is van írva, most rámegyünk arra, hogy igen, elfogadom. Na, és a sikeres adatok betöltése, és figyeljetek. Jaj. De itt ezt csinálja. Na. Tudásfalja, igen. Na, és idáig bejön. Várjunk. Igen. Idáig bejön. Na, várjuk, most mi történt? Pillanat, csak itt ezt átültetem. Na, mi van? Igen, most bedobta a textúrák, vagy textúresz, 1, 2, 3, 4, 5 ilyenek. Na, látjátok, és ilyentől nem csinál nekem semmit. Azt szeretném tőletek kérni, hogy kommentba küldjetek valami linket, ahol van ilyen videó, vagy valami. Engemet már nagyon idegesít, hogy már 1000-szer próbáltam, és nem megy. Na, köszönöm a figyelmet, lesznek további videók is, más játékokkal, vagy akármit. Na, köszönöm a segítséget, sziasztok!